A mai videóban nyitogatni fogunk. Ma kezdtem el 97-es csapat. Inkább tegnap kezdtem el rendesen játszani a játékkal, meg ma. Azt milyen 20 000 az holnap már meg van csinálva ez a Daily Quest, ami 3 napos. Ez a Fortek lapos, mindig kell kezdeni. 3 napot kell valami meg legyen. Itt szereztem ezt a sokáig, nem mindegy, ezt lényegtelen, csak nyitogatni fogok, az kész. És belépünk szorba. Ezt muszáj kinyitnom, mert vagyok perelt, ezt muszáj megtennem. Jó, ezt kinyitom. Mennyit nyissunk? 2. Léci. Oké. Ezt értelmesen, mindegy. Jó, oké. Mi van? Lefagyott. CM! Nem tudom milyen nemzet. De annyit tudok össze. Isten. Mindegy, maradt még 15 000 gám. Azért van, ha végül Jaj. Nem ez, de ez is eladhatót kéne. Ez, de drága. Inkább eladhatatlan legyen. Ez nem rossz. Így. Na nézzük. Jó. A francia. CDM. Marseille. Ez ki? Most nem tudom ezeket a játékosokat mire használni. Na. Nem, ezt nem veszek. Jó, ezt megveszem, mert ez az élés, ez nagyon jó. Utána már 9000. Na, 2 perc van videó. Légy valami jó legyen. Német. CB, légy szívet. Még a csapatban jó, mert csak 105-ös. No, csak. Az a jó, mert 97-ös csapatom. Nem tudom, megnézni itt mik vannak. Amúgy. Ez nem rossz. Nincs ugyanilyen. Melyiket nyissuk? Ezt, ebből többet tudunk. Hát jó, ez legyen. 9000-ig megyünk. 6 darabot tudunk nyitni. Let's go, buddy! Léci. Bolka. Jó. Angol. RM. Chelsea. Az jó. Madueke. Ezt se tudom mire használni. Mindegy. Utána. Na. 2 perc, vagy már 4 perc megy a videó. Hát ezek lehetnének jobbak is, mert de legalább eladhatóak. Úgyhogy jó, ez jó benne. Maradt 843 gem. Ezeket most el fogjuk adni. Utána a következő videóban veszünk. Azt remélem jó lesz minden. Ha lesz még egy olyan, hogy gyűjtök, és ebben sok minden lehet. Ugyanúgy ennyi mindent tudunk nyitogatni, attól függ, hogy osztom be. Mindegy. Egy pillanat. És jövök. Na, visszatértem, gyorsan eladtam őket. Adom most.
Megkaptam a pénzeket 96 millióból. Most veszünk egy játékost. RB helyre kéne nagyon. Nem kell, na, olyan sok. Igazából. Sok pénzbe kerüljön. Na, bocsánat. Kitegyünk. Menni. Szokott, hogy nagyon jó. Mert ezek, ami kevésbe kerülne, azért csapatba is kell. És nem kell ilyen nagy. Itt nézek, de itt még például 18 millió nem rossz. 118 millió. Inkább 100-as nem adok, aztán mindig 17.000 nem megérni. Van 80 millió, most megnézem, kéne még venni. Nyomunk egy team-editinket. 200-as team. Kapus és támadósor. Kapus és egész támadósor kell. Szóval RV és TRV. De szóval a kékát néz ugye. Kapust. Egészség! Nézzük vissza. Nincs vissza. Csak nekem nincs a tessék. Tud-e? 100-as. Kíváncsi vagyok. Szóval van egy kisebb, sőt, nem is kisebb. 16 millió. Ez nagyon jó lesz. Ezt nem is veszem. Nem is fog véteni, csak az, hogy nem lesz minden. Most kell az esti. Oké, filter. Esti. Erre muszáj. Estére muszáj rakni valakit. Ez nem lesz jó, ott ami ott van jó. Amúgy jók minden, csak Suárez. 102-es se rossz. Nézzük, berakom. Ezt a Sanchez-t akartam nézni. Szaszket is tudom. Kell RV-esni. Igen, ez minden. Örülnék, ha tudnám mindegyiket venni. Bartónak nagyon szólhatok én jó is. Nagyon meg is vagyunk. Esetleg nem nagyon akkor átállítanám másra. Megjöttem. Akkor most ezzel nem tudom sokat mindig megjött egy játékos, azt tudok megválni még. Csak Erikkel is akkor meg vagyunk. Erre ki kéne őket 16 millióból ki kéne nézni, meg megült, hogy lefelé meg. 18 oké. Nagyon nem néztem magunkat. Nem legalább megvettük, akik kellenek. Sziasztok!